Az elmúlt körülbelül 5 évben kevés olyan lemez született, amelyik igazán magával tudott volna ragadni. Nagyon sok régebbi tapasztaltabb előadónál úgy érzem, hogy túl sok lett az önismétlés, ötlettelenné váltak és nem igazán ígéretesek azok az új produktumok sem, amelyekkel a lemezkiadók elárasztják a piacot. Azért akad néhány kivétel. A nagyobb lemezcégek csak kizárólag az anyagilag biztonságos produkciókat hajlandóak szívből támogatni. Ez az üzlet is pontosan olyan, mint a többi, eredményeket kell felmutatni egy olyan évtizedben, amikor a technika adta lehetőségek segítségével bárki ingyen megszerezhet szinte bármilyen művészeti terméket, legyen az film, zene, könyv, vagy akár egy festményreprodukció. Azért egy szobrot elég nehéz lenne letölteni. A norvég Shining együttessel szerencsére minden szempontból teljesen más a helyzet. Az idén januárban megjelent Black Jazz című albumukkal igencsak magasra emelték az amúgy sem alacsony szintet. A lemez megírásakor a zenekar sok különböző stílusból merített ihletet és ötvöztek olyan egymáshoz általában nem passzoló irányzatokat, mint az industriál, a free jazz, az elektronika, a kortárs komoly zene és az extreme metal. A legutóbbi 2007-es Grindstone című lemezükhöz képest az új album jóval agresszívebb, hangosabb lett és jobban dominál az elektronika. Mindezek ellenére az album még azok számára is élvezhető, akik kevésbé rajonganak a kísérletezős muzsikákért, ugyanis a komplexitás mellett egyes riffelések és billentyű témák hihetetlenül ütősek és könnyen megragadnak a hallgató fülében. A nyitódal, a The Madness and the Damage Done az első 10 másodpercben meghatározza a lemez hangulatát, és szinte mindent elmond arról, amiről ez a zenekar szól. Ez a track volt a második kislemez, ami megjelent az albumról digitális formában. A lemez második dala, a Fisheye pedig az első digitális kislemez volt, és talán egy kicsit könnyebben emészthető, mint a többi dal. De ezek után nincs kegyelem, a harmadik és negyedik dal, az Exit Some Part 1 és Part 2 megmutatja, hogy mire is képes ez a zenekar, mind húzós riffek, progresszív témák és a rendkívül komplex billentyűfutamok terén. Személyes kedvencem a lemezről a Helter Skelter című instrumentális track, ami már szinte észvesztően bonyolult és egy stílustól szokatlan hangszerelési csavart is tartalmaz, szaxofon szólót. Körülbelül úgy lehet leírni, mint a Ministry és a Meshuggah találkozását egy speedezős jam sessionen, ahol Nils Peter Molvejr osztja a cuccot. A lemez záródala egy feldolgozás, a mára már klasszikussá vált King Crimson track, a 21st Century Schizoid Man egy furcsa, zajos, de rendkívül érdekes változata, ahol a norvég Enslaved-ből ismert Grutle Kjellson vendégszerepel. Meg kell jegyezzem, hogy a kapcsolatom nem indult valami zökkenőmentesen a lemezzel. Ez leginkább annak tudható be, hogy az első kopia, amit az Amazonról rendeltem, egy egész más lemez tartalmazott. A zenekar első komoly szakmai elismerését is a Black Jazz hozta. 2010. június 18-án az együttes elnyerte a regionális AHA-díjat, egy új norvég zenei elismerést, amelyet az AHA együttes tagjai és egy válogatott szakértői zsűri ítélt oda nekik. A díjjal együtt 100 000 norvég korona is járt, ami átszámítva hozzávetőlegesen 27 millió forint, plusz egy fellépési lehetőség az AHA előzenekaraként augusztus 21-én Oszlóban, az Ullevál stadionban több mint 25 000 néző előtt. Morten, elmondanád, hogy mit szívtatok aznap? Aha, cracket. Szerintem aki csak kicsit is kedveli az extrém zenei műfajokat, mindenképpen szerezze be ezt a lemezt, vagy nézze meg őket élőben. Kevés ennyire egyedi zenekar bukkant fel mostanában a színtéren. Számomra ez kötelező darab, 10-ből 10 pont. Semmi.
God.